Sziasztok, én Unfailed vagyok, és ez egy újabb CC Gaming videó lesz, amelyben itt van velem az egész csapat, aki fenn van most a szerveren, kezdve Betterrel, Sziasztok! Hellboy-jal, Sziasztok! PvP King 03-mal, Bocsit! és Atesszel. Sziasztok! Hogy na, így a fullos csapat fenn van. És igazából annyit mutatok be, hogy a Warp rangoknál már lehet... mi ez? Igen, a Sky Pro-t lehet már 15 000 zsért megvenni. Nagyon jó. És lett egy új rang, az Ultimate. Ami, hallod? Hallod? Igen, új kitek lettek. Azt is majd mindjárt mutatom is. Kit. Ott van. Ultimate és Ultimate Plus. És szerintem a Kit Pro-t megcsinálom még pénzessé, jó? Oké. Mennyi legyen? 24 000. Oké. Adok nekem egy ultimate-et fölös ilyen... Ja, kapsz, de az 4500 B. Bekerült volna a bújóska, de nem. Ja, igen. Csinálni akartunk. Mennyi? 40 000? De fúzok, megveszem mindjárt, oké? Ja, 24 000. Én 40 000 csináltam, jó mindegy. És akkor Ö, menjünk szarra. De... Mutatnám az de... újszigeteket. hogyan van Kával? Kával van, jó van. Szerintem De... ezt Hittek azok nincsenek itt. Nem is lesz. Azt úgy is meg tudja nézni, Itt, ja. nézni. Kit Pro, és akkor mennyi legyen? Mennyi legyen? 24 000. 24, 1, 2, H. Oké, kész van. Jó. Ugyanolyan. Mindenki idejött. Na én próbálok egy... Várjál. Nem engedi! figyelj, Nem jó. Ja, nem lehet. hol van még új sziget? Malom sziget? Signe. Van valami gomba sziget is. Kit Pro pedig elvileg jó. Hogy van? Elvileg. Elvileg jó. Hogy van? A TGF hány órakor lesz? Vagy egész nap a TGF? Szerintem egy ilyen 3-4 fele, nem? Hát 3-kor kezdődik szerintem. Jó, és igen, Skype kell hozzá. Ja, az Ez hülye kérdés lesz. Úgy Ah. nagyon hülye kérdés lesz. Oké, Hajnali 3 vagy délután 3? mindkettő. Komoly. Igen. Na, amúgy most már jó a Kit Pro. délután Ja. 3. Komoly? Aha. Komoly nincs. Úgyhogy a Kit Pro Skype Hajnali 3-tól délután 3 meg. Nem, amúgy. Nem, Ah. délután. De most már Ja. akkor ne húzzuk az időt. Igen, hát akkor meg igen. hívott nekem egy kit prót. Nem adunk Kit Pro-t. Majd megveszed magadnak. Ja, már Megveszed majd. Csak azért hívnék egy Skype-on, hogy rangot. Hogy a rangot kunyaráljon, azt egyből bannoljuk a szerverről. 3 másodpercre. Igen. Ez az, gondoljátok. Jó. 3 Ezért percre. Majd jön, majd én Minden. megteszem. 3 Hogy hívnak? órára. Hogy hívnak? Bannolod 3 PvP Kings. Én Én is csak 3 bannolom. másodperc. Ha mind a ketten bannoljátok, akkor 6 perc, 6 másodperc. Na gyere már vissza. Én is bannolni akarlak. Na, Köszönöm. akkor szerintem mindenkinek hívok le egy Ultimate plusz. Boldog karácsony. 3 percre. Tudom. 3 perc. Jó, 3 percet kaptál. Na jó, tudjátok, a játékosok azok menjenek felfedezőbe, az adminok menjenek Ultimate pluszba. Szerintem Nem már, unbanoljál már. Na, Unban. lebannoljátok egymást is már. Akkor mindenki menjen felfedezőbe, Jó. mert ez menő. Hogy mindenki amilyen cucca van. Unbanoljatok. Megvan, megvan. Én Na. megyek egy kit, Ó. Szia, Hellboy. kit profiba. Én profiba megyek. Én megyek az új szigetre. Én is megyek a gomba szigetre. Melyik? A... Épp túl. És én megyek OP almáért, mert tudom hol van free-be. Én is, hol van SMC, nem? Nem. Ott van a tetején. Majd mutasd meg videón kívül. Jó, akkor nem is ugrálok tovább. Game módban meg főleg. Annyit mondok, ezen a szigeten van valahol
Aki nézi a videót, azt tudja melyiken. Na, hát ez a videó ennyi lett volna. Milyen sziget? Mondjátok már. Egy fás. Hellboy, vedd le magadról a godot, vagy a GM-et. Na, ez a videó ennyi lett volna, remélem tetszett. Maradjatok már csöndben egy kicsit. És akkor nekem is. Na, ez a videó ennyi lett volna. Igen, ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel. Itt volt velem Better, Hellboy, ABC, nem, Attesz, PvP King, és itt voltam én is. Sziasztok! Sziasztok! Bocsi!